Háló és üdv újra itt mindenkinek. Nem felejtettem el visszanémítem a mikrofont. Először is van pár változás. Visszaraktam a régi webkamerámat, mert ez fix fókuszos és nem homályosítja el a képet állandóan. Könnyebb kezelni. Viszont eddig a monitoron tetején ült, és most áthelyeztem a ring light közepébe. Ami, hát ugye nem tudom mennyire jó, nem jó. Mivel ahogy olvastam. Szóval csinálok egy ilyen YouTube tanfolyamot, aminek vagy lesz valami pozitív hatása, vagy nem, de ott a fickó azt mondta, hogy aki a ring lightot két oldalt használja, az hülye. Basically. Ugye a ring light arra van kitalálva, hogy a közepén legyen a kamera. Na most én nem tudom közepére tenni, de majdnem a közepén van, mondjuk úgy. Bár amúgy két oldalon ragasztó oldalra lehetne rakni. Na mindegy, még ezt kipróbálom, és akkor egy kicsit feljebb van, de így is jó, mert majdnem szemmagasság van. Szóval ez az egyik. A másik nem tudom, mit akartam mondani. Szerintem a hajam, de az változó. Az folyamatosan változik. És ugye legutóbb végigvittem a Serial Cleaners tegnap előtt, és gondolkoztam sokáig, hogy milyen játék legyen. És üdvözöttem, hogy a... Végignéztem, hogy milyen játékaim vannak, és megláttam az Xbox áruházba a Bookwalker játékot, ami ugye a idei... Most tudom, melyik játék bemutató sorozat, mi volt a neve. Ott láttam ugye ezt a játékot először, és egyből hozzáadtam kívánság listához, és most az Xbox áruházban már elérhető Game Pass-szal, úgyhogy ezzel fogunk játszani. Milyen kiderül amúgy, hogy kontrollerrel lehet-e vagy nem. Ha eszembe jut, hogy mikor volt kell nyomnom. És a OBS megint úgy döntött, hogy megint nem játssza le a notification hangokat, tehát én nem hallom a saját váltásom hangjait, meg semmit, úgyhogy teljesen tögé. Nem azért a hang, úgy látom, hogy aránylag jó. Nem túl hangos a játék. Na, álljunk akkor, belenézzük. Tudom, hogy ez nem egy ilyen nagy cím, meg izometrikus játék, de amúgy engem érdekel. Ó, nehogy már FPS legyen, én azt hittem, hogy izometrikus külső nézet. Azonnal rakjatok kívülre a testemen? Nem. Oké, a jobb trigger a guggolás. Furcsa. Konyhában valaki dolgozik. De mi ez, hogy hotel? Old Man Henry a show elő van. De ha hotel, akkor hogy lakoltatnak ki? Mi van? Szóval elkobozták a lakását, most meg kilakoltatják. Itt egy levél is. E-mail? Az pont e-mail az ajtón alján bedugva. Mi e-mail? Az a helyi rendőrség. Utolsó figyelmeztetés. Hogy ledolgozhatom a büntetésem. Ugye az utolsó figyelmeztetésre ledolgozhatom a büntetést. Hogyha nem dolgozom le... Nem. Hogyha ledolgozom a büntetést, akkor ugye elengedik
Akkor feloldják a írói blokkot. Tehát jelenleg nem írhatok semmit. Milyen City Writers Police? Na, ez elég szavaros már most, mert ugye a város neve az, hogy írók. Írók városi rendőrség. Ha bármi, hogy máshogy próbálom meg feloldani ezt a blokkot, blokkolást, akkor szembesülnök el, az azért törvény megszegésének számít, és szembesülnöm kell a következményekkel, amit újra megvizsgálnak, és újra újonnan kiszabnak. Azt mondom, nem tudom becsukni az ajtót. Most jöttem haza, hagyjál már, már csörög a telefon. Ezek betűről betűről az a könyves volt neve, jó. Nem adják el. Ja, nem hajlandók tovább eladni az én könyveimet. Az írói jog viszont... Írói licenszemet visszavonták. Sajnálattal közlik a tavizékkel a... rajongókkal, hogy nem árulják a könyveimet. És remélik, hogy megoldódik hamarosan. Hello? Senki nem válaszol. Is this Etienne? Hát az én vagyok, igen. Hú, ki vagy? Vince azt mondta, igen. Tehát Vince megkért, hogy keressek meg. Ez a letartóztatásoddal kapcsolatos. Általában felajánlunk egy kis kölcsönt azoknak az íróknak, akinek levisszavonják a íróengedélyét. Természetesen kamattal, biztos, hogy jó kamatot tesznek rá. Hogyha vissza, ha újra a talpra kerülök, akkor tudom. De nem ez, amiért megpróbálok megkeresni. Csak tudni akartam. Ja, úgy hallottam, hogy meg fel tudod oldatni ezt a írói blokkot. Igaz ez? Szerintem az írói törvény alatt ez a legmagasabb büntetéssel járó bűn, hogy feloldják az írói blokkokat. De feltételezzük, hogy igen, meg tudom. De az ár ezért attól függ, hogy mennyire bonyolult a ügy. Az enyém a szokásos 2 éves. Nem, akem 30 év. Ő is összeesett a túloldalt, a telefon túloldalán, csak köhög. Azt mondja, francba kiborult a... Hey, vidd ezt innen! Magára borította a kávét, vagy nem tudom. Úgy járt, mint én kávét iszik játék közben. Úristen, 30 év! Hát azt hiszem, ki tudunk találni valamit, de az ár, hogy úgy mondjam... 6-szoros. Olyan sok? De Vince azt mondta, hogy ez csak egy egyszerű alkalom lesz. Vince-nek figyelmeztetnie kellett volna, hogy... Ja, őt figyelmeztette volna, ilyen veszélyes bűnözőt küld hozzá. Csinált már ilyet korábban? Nem. Tudod, hogy amit kell csinálni? Igen. Oké, az első feladatod az ajtónál vár. És már meg is hozták, bazd meg. Ez aztán a delivery. Gyorsabb, mint az Amazon. Átjön rajtunk az ajtó, nem baj. Szemközti szomszéd nemrég elköltözött. Tehát ez csak egy kurva hotelszoba. Baszik, azt egy téglafalra nyílik az ablak.
Az se sokkal jobb. Így a csövek közt, ott egy másik ablakra. Ez is téglafa. Mi a franc? Ki is? Mi ez? Anglia, bazzeg? Ott vannak ilyen közel a... A fürdőszoba be van zárva, mert nem fizeti a vízszámlát. Oké, ez egy érdekes hotel. Tehát se berendezés nincs, csak egy szék, néhány kaktusz a földön, egy ágy. Az egyetlen asztal az itt van bent, amin írni lehet. És ezen kívül szinte semmilyen berendezés nincs. Na nézzük mi. Az asztalra kell tenni, azt mondja. Remélem erre az asztalra. Gyírógép lesz, bazd meg. Mi a franc ez? Rajta van az AA, Anonim Alkoholisták Klubja. Hát nem írógép. Még lámpa is van benne, hagyjál már, milyen rohadt izé ez. Halhatatlanság! Itt oda, mi van? Van egy zseblámpa? Nem. Ez nem zseblámpa. Mi a franc? Oda kell tenni a lopó cuccot, oké. Bukrip? Egy könyvet kell ellopnom és azt kell oda tenni? Nem mondod, bazd meg. És hol van a könyvfejű ember? Meg amit én láttam a játékban, az izometrikus volt, nem ez az FPS nézet. Na minden, mindjárt kiderül. Expert Book Review. Könyv. Mindegy. Onnan középről nem tudom, mi hiányzik. Ez a könyv szerzője. Mi a halhatatlanság? Azt kell ellopnom. Tehát ez... Azt mondja, hogy a szerződő fél egyetért, hogy betör a... Drop of Infinity, tehát a végtelenség csöpje... Csöpjébe, by Jonathan Bowers, de az egy könyv. Ott van a könyv. Tehát be kell menjek a könyvbe. És megszerezni egy dolgot, egy itemet... Bottle of Magical Potion of Immortality. Tehát egy üveg varázsitalt, amivel halhatatlanság itala. Kliens egyetért, hogy ki fizeti megállapodott árat, amikor teljesítik. A könyvbe kell belemenjek. Ott fog játszani a sztori. Oké, ezt nem vártam. Na és most már a könyvfejűek vagyunk. Tehát mi vagyok a Bookwalker? Akkor azért Bookwalker. Aha! Aha! Értem, most már értek mindent. Tehát azért Bookwalker, mert a könyvekbe megy és sétál. Mint a Dreamwalker bemegy az álmokba és az álmokat nézi. Úgymond. És itt van az izometrikus rész. És ezek vagyunk mi a könyvfejűek. Ouch, crunch, oh damn. Use ink to heal. Tehát a tintától gyógyulok. Ezt fel kell dolgozni. Gyógyítsuk meg a térdünket, gyógyítsuk. Ötöt kell, vagy egyet használ csak el. Elképzelem, hogy a szinte odafolyik a megsérült ízlethez is meggyógyítja. Hirtelen jéghideg érzés fogja a csuklóimat. Ouch. Elfeledkeztem a bilincsről.
Az írói bilincs. Tehát nem tudom elképzelni a dolgokat, és nem tudom megcsinálni az írói blokk miatt. Nem ár. Megvizsgálod a vaskarikákat a csuklódon. És látod, hogy bele van vésve valami. Szőr van bele vésve. És olyan gyengék vagyunk, hogy bármelyik szimpla karakter. Nem tudtuk meggyógyítani a térdünket. Visszapattintjuk a térdünket a helyére, a la Bruce Willis. Recs. Ouch. Vesztettünk még egy életet, de amúgy a max HP, tehát a HP maxon volt így, és most már nincs. Na mindegy. Kipróbáljuk, hogy működik-e a térdünk. De a kattogó zajabban maradt. Most nem kattog a térdünk. Nézzük akkor tovább, nézzük a szituációt. Meg kell találnom a halhatatlanság varázsitalát, és ki kell jutnom innen. Mushroom. Tegyük el mindet. Oké, szóval inventory-nk van, ez junk. Az sisak volt. Tehát két feje van a csontváznak, Jézusom, azt mondja, ez nagyon furcsa egy... Felvenni nem tudom. Igen, menü. Volt egy mozgó kő, és van alatta egy papír. Ha szerencsés vagy, akkor rajtad fogják tesztelni a halhatatlansági varázsitalát. Mit gondolkoznál ezen? Csak mondj igent. Crowbar parts, feszítővas darabok. Össze kell rakjak egy feszítővasat. Lockpick jól jönne, azt mondja. Szóval biztos, hogy volt nálam egy lockpick, vagy valami hasonló. Vissza kell menjek a valóságba, hogy megnézzem a... Tehát a jobb trigger nyomva tartjuk, bármikor visszatérhetünk a valóságba. Hol a lockpick? Ott van tényleg. Azt is el lehet tenni, nagyon jó. Tudunk aludni, azt egyenlőre nem. Szóval csak így bármikor ki tudunk lépni a könyvből? Ki ez? Frederick. És tudod olvasni a szöveget? Oké, menjünk vissza a könyvbe. Slide, ez csak könyvlapokkal, hallod? Oké. És most megvan a lockpickünk. Használjuk a lockpicket, igen. És ki is tudta nyitni az ajtót, csodálatos. Itt egy másik könyvfejű. Az én vagyok. Szerintem mi a... Halott. Szerintem ez egy másik bookwalker, oké. Okay. És a fején lévő sevet megnézzük, úgy néz ki, mint egy golyónyom. A kapszula a nyakába elkezd vibrálni, és egy hangot hallunk belőle. Nice one, Sherlock! Megvizsgáljuk, hogy mi ez. Úgy tűnik, mintha egy ketresz lenne egy kis ajtóval, és bent sötét van. Ki vagy? Bocsánat, hogy félbe szakítottalak, valami
Vagy mondan akartál a partneremről, aki itt fekszik, gyerünk, folytasd. A partnered. Ez volt az első munkánk, de nem alakult túl jól. És akkor sajnálom, várj, ki vagy te? Egy karakter? Igen, azt hiszem. De tudod, hogy egy karakter vagy? Hú, negyedik dimenzió. Természetesen. Az lehetetlen. Próbálom a leelérhető kis fényt megnézni, mi van benne a kartreszben, de csak egy összegyűrt papírcsomót látok. Az összes előző partnerem is ugyanezt mondta. Előző partnerek? Hányan voltak? Nem akarok nagy szólni, de úgy tűnik, hogy a Walkerek nagyon érdeklődtek, hogy mire vagyok képes. Elég sok pénzt kaptam érte, és elég gyakran. És végül egy olyan partnerrel kötöttem ki, aki meghalt. Igen. De akkor megtalált egy új partner, akivel együtt kezdtünk dolgozni, mint egy csapat. Várj, most te leszed az új partnerem? Vagy én azt akarod, hogy én legyek az új partnered? Igen! Biztos, hogy nagyon jól fogunk együttműködni. Védjük magunkat, mi a franc lehet? Nyakam vakasztalak, aztán kitaláljuk, hogy mi lesz később. Csodálatos, újra vissza. Oké, szóval... ez Roderick. Az a fickó festményen, nem? Nem, az Frederick volt. Szóval left button... left. Ez vicces, mert a... jobb oldalt van kiírva, és a bal oldalit kell nyomni. Oké. Van még egy cella. Még egy crowbar-pad. Hány darabja van a crowbar-nak? Something heavy. Tehát ha valami nehezet beleteszek, akkor az lemegy és másik vége feljön. Használjuk a helmetet. Mi van benne? Egy üres üveg, alma. Oké. Az almát meg lehet tenni, és visszaállít egy életet. Oké, szóval jobb gombbal közelet hozna a képet. Tehát a jobb gombbal közelet hozna az a képet, és bal oldalt van kiírva, a bal gombbal, mert beszélhet az a... Úristen, ez bonyolult. A bal oldali trigger a futás. Mindegyik nyitva van. Jézusom! Írme. Papírok. Mekkora csontváz az? Szóval az a, azóta, hogy Brian. Ismerted? Nem, de olvashatsz róla a folyosón lévő táblán. Oké, majd legközelebb. Itt is van egy crowbar part, és úgy néz ki, mintha... Szóval lehet húzni a... Ordinary power cable running through the hole in the wall. Mit csinál egy elektromos kábel egy ilyen régi börtönbe? Ez a könyv nagy csavarja. Nem akartam. Leleplezni neked. M-
megnézzük merre megy, és a kábel tovább megy a sötétbe. De vajon mi lehet ott? Nincs semmi ötletünk. Aha. Én azt a falon, azt a téglát akartam nézni, azt hiszem, hogy azzal megy valami. Sign. George Hamster fell. Potion tested eater 12. Micsoda, tehát tesztetek rajta valami eater 12, tehát evő 12 varázsitalt. Aminek az lett az eredménye, hogy mutálódott a csávó, hogy bármilyen, majdnem bármilyen anyagot meg tudott enni. Na nézzük, mi volt. Brian Little, kis Brian-en tesztelték a óriás egyest, amitől elkezdett nőni. Megrendelő Szurotor királyság. Prodásom, hogy ma elkezdték sorozat gyártani, 120 darab minden 6 hónapban, fél évente 120. Itt egy kulcs. Ez nem tudom, gyanús az a kulcs. Villog, gőz fölött van, és nem tudom. Vagy nagyon forró lesz, vagy valami, úgyhogy ez egy újjal. Igen, megégette a kezemet. Amitől megmozdul a kulcs. És leesik a lyukba. Csodálatosan fantasztikus. Miért csináltad? Honnan tudtam volna, hogy forró? Megkérdezhettél volna. Már olvastam ezt a részt a könyvben. Ja, olvastam ezt a könyvet elejétől a végéig többször is. Hogy érted, hogy olvastad? Hogy látnád a szöveget a saját könyvedbe? Ez nem az én könyvem. Oké, akkor várjál. Azt jelenti, hogy te tudsz mindent erről a helyről. Mindent meg tudok keresni, amire szükséged van a szövegben. És figyelmeztetni tudnak a veszélyekről és csapdákról. Körbenéz és ránézel a halott sétálóra. Ha az a veszély le van írva a könyvbe. Tehát a könyvben nincs minden leírva ezek szerint. Orange sign, no. Akkor tudod azt is, hogy hol található a halhatatlanság varázsitala, amit keresek? Igen, a alkemista zsebébe. Fucking joking. És hol van az alkemista? Közben dörzsölöm a... Dörzsöli az egégetett kezét, mi a farasznak dörzsöli? A laboratóriumrában délre innen. Oké, akkor felejtsük el a kulcsot. Egyből oda megyek az alkemistához, nem kell pazarolni az időt. Semmit nem lehet vele csinálni. A papi, ezért tudok kinyerni belőle tintát. Nagyon nem akarták, hogy elszaladjon, azt mondja. Cracked brick wall. Miért tenném oda a fülemet, bazd meg, belemászol valami? Még egy alma, nagyon jó.
Le lehet venni a létrán. Exit. Az igen, szóval az mindegy egy... ez ennek a sisakja. Eltértnek a sisakja és hogy mennyi van. Azt mondja, vigyázz. Hm? Nem hallottad? Miről beszélsz? Azt a rohadt... Mi? Harcolni kell? Ez a vicc. Tehát van, a tollal tudok slash, ami 2-3 damage-et csinál, 15 tintáért. Lehet drainelni a tintát belőle, vagy stunnolni. Próbáljuk a slash-t. Oké, most az ellenfél jön, körökre osztott. Drain, azzal ugye nyertünk tintát, és sebeztünk egyet. Azt mondja, elképesztő vagy, köszi. Jó vagy, nem ijesztett meg téged? Nem. Próbálok úgy tenni, mintha nem ijedtem volna meg. Láttam már több ilyen pókot. Több ilyen pókot is, mint amit meg tudok számolni. Csak azt nem értem, mit keres egy óriás pók ebbe a könyvbe? Ez sincs benne a szövegbe. Ez egy tinta evő. Megtalálható könyvekben, de ők nem a történet részei. Minél öregebb a könyv, annál valószínűbb, hogy belefutsz egybe. És miért néznek úgy, mint pókok? Hát, úgy tűnik, hogy csak azért, hogy megijesszék az embereket. Igazából bármilyen alakot fel tudnak venni. Igen, emberi alakot is? Megvonod a állam. Erről inkább ne gondolkozzunk. Remélem nem lesz több ilyen a könyvbe. Bazd meg, milyen veszélyes hely egy könyv. Fene se gondolta volna. Át kell írnom a stream címét. Nem a könyv a főszereplő, hanem a könyvben mászkálunk. Viszont egy néző van és 456 ember fel követi ezt a játékot. Láttam, bepillantott pár ember, de valószínűleg nem a magyar. Nem tudom, azt senki nem veszi figyelembe, hogy ki van írva, hogy magyar a stream. De nem, őket nem érdekli. Főbejárat. Papírok. Elolvashatatlan írással. Testing area. Mi történik? Mi történik itt? Mi a... Mondtam, hogy van egy nagy csavar a könyvben, nem? Várj, hol van az alkimista? Ez ő a széken? Nem, az alkimista felment... Amíg te itt járkáltál körbe. Csodálatos. Szaszonégyes, úristen. Teszt, na, 26. teszt. És már 127 emberen próbáltak ki, és mind meghalt. Érdekel engem a prizonér.
Cake Keen. Még több Clover Parts. Hány Clover Part kell, hogy összerakjak egy feszítő vasat? Most komolyan. Mindent el tudunk tenni. Ott van egy felemelt létra. De csak fentről lehet leengedni. Oké. Okay. Szóval hallom, hogy úgy sétálsz. Te vagy már megint a szemét. Nem viszok meg többet abból a szarból. Kötöz már ki végre. A Division t-shirt. Tele van golyónyókkal. Ja, pólója. Mit mond ez nekünk? Hát, hogyha ez egy együttes, akkor sose hallottam róluk. Nem a logó, a lyukak. Tele van a pólója lyukakkal. Tesztelték rajta a halhatatlanság varázsitalt? Tényleg. Aha. Szedjük le a fejét. Jó ötlet az. Miért nem? Lehet, hogy megint sem megijeszti. Jó van, akkor nem veszük le. Fine. Hi. Köszöntünk neki. Ki a franc vagy? Te az alkimista vagy? Te a gyilkosa vagy, vagy mi? Megmutatom, csak engedd, kötözd ki a kezem. Készülj fel, hogy szarrá verlek. Próbálj kiszabadulni a kötéséből, de nem igazán sikerül. És úgy tűnik, hogy jobban fél tőlem, mint annyira én tőle. Szóval az alkimista, azt mondom én, az alkimista rég eltűnt, én így saját üzletem, tehát saját bizniszémet jöttem ide. Milyen más dolgot lehet itt csinálni? Miért nem engedsz csak úgy el? Hogy került ide? Na, hogy került? Mit gondolsz? Valaki erre volt. Mi az utolsó dolog, amire emlékszel? A bárban volt, a katedrális van. Ismered? Nem. Tulajdonos nagyon sokat fizetett azért, hogy a reverzi kölykök újra alkossák Szent Bernát katedrálisát. Mostában mindenki, akinek pénze van, valamit újra akar alkotni. Pénz, akkor olyan sokkal kerül, hogy könyvvel áldan tőle a szemed. De hányszor lesz esélyed arra, hogy egy katedrálisban így áll valami olyat, egy olyan katedrálisban így áll, ami nem létezett ezer évig. Szerintem kérjünk vissza a lényegre, egyedül voltál? Igen, aztán nőtt egy srác, kölyök és mellém ült. Az alkimista? Nem. Valaki, aki neki dolgozik, azt mondta, hogy tudós valami egyetemről. Ez minden, amire emlékszem, aztán itt ébredtem fel. Miért van te le a lyukakkal a pólód? Az a köcsög lelőtt. Az alkimista. Ja, az alkimista. Csak folyamatosan benne állt a száj, és furcsa dolgokat beszélt. Úgy beszélt, mint a sötét középkorban lenne, vagy ilyesmi. Nem értettem legtöbbet, amit mondott. És mit csinált veled? Adott valami furcsa italt. Olyan íze volt, mint
próbáltad valaha az Orange Bull, Red Bull Orange íze, úristen, a szal lehet. Hát, nagyon is úgy, olyan íze volt. Az termékelhelyezés volt? Fizettek azért, hogy ez benne legyen a könyvbe? Mondja azért, de gyerünk már, koncentrálj! Anyway... Lenyomta a torkomon, és utána elkezdett lőni rám. Sose éreztem ilyen fájdalmat. Olyan, mintha az egész testem... Hát úgy lő, rád lőtt egy, és akkor nézzük a padlón a töltény hüvelyeket. 47-es kaliberes kalverű golyókkal, de mi mindig életben vagy. Az tényleg nem fordult még a fejembe. Tehát 47-es viszével lőtt rá, nem is egyszer, és nem halt meg. Hova mész? Ne menj el! És itt hagyjuk. Ott a... Oké, tools. Coin. Ezekkel mi a francot fogunk csinálni? Azt nem tudom. De ez úgy látom, ez a mászkáló építs ezt rajta, azt tedd ezt ide, add azt a moda stílusú játék. És azt nem tudom, hol lehet összekombinálni a cuccokat, mert van nálam egy csomó alkatrész ahhoz a feszítővashoz, de még nem tudtam összekapni a feszítővasat. Lépcső lefelé. Száraz növény nagyon fontos, azt is felveszünk, mindent felveszünk. Nem tudom mi a francnak. Hú, itt a kulcs. Krematórium, jól hangzik. Azon létrán is fel lehet menni. Oké. Tudok csinálni dolgokat, de nem tudok csinálni. Tehát kírja, hogy ennél a patább helynél, tehát ezen a... honnan tudja a játék a nevemet? Én nem írtam be. Szóval úgy tűnik, az alkimistom egyre gyorsabban dolgozik, egyre több a hullák egymás után hullanak lefelé. Maradj éjszíjeli bőszakban ma, megért, hogy duplán fizet. Mi mindig forró vajon a kulcs? Itt van a kulcs már megint. Kell nekem egyáltalán ez a kulcs? Ez nyitja a bejárati ajtót, ami az egyetlen út felfelé. Úgyhogy igen, kell. Úgy érzem, mintha lenne valami... valami rossz dolog ebbe, igen, mert az előbb már megijegette a kezem. Szóval meg tudom nézni a szöveget, ha gondolod. Ja, nézd meg! Itt van a kéjú, a kulcs most már nem meleg, simán fel tudod venni. Van pillanatban, hogy a ujjam a kulcshoz ér,
Farkas monyítása hallatszik a pincéből. És megint leesik a kulcs, bazd meg. Isten verje meg. Miért ijedek meg egy farkas monyítást, és miért esett le a kulcs? Ki az Isten? Jobb, ha nem tudod. Jobb, ha nem tudom, hogy ki. Hát... ahogy nem csak... Mi van? Tehát a száraz növény után van egy élő növényem is. Hamacsutka, bazd, mi a... De ez nem tetszik, hogy nem lehet csak itt tovább menni, hanem nyomni kell jobbrát. Már ez quest item. Valahogy nem tudok rámenni. Króbáka, bazd. Életben nem fog, nem tudom hány part. Szerintem ez a lépcs, az a szajtó levezet a boiler roomba. Van valami, amivel fel tudod nyitni? Honnan szereznék én egy feszítővasat? Az előző szó... Most meg majd engedi? Öcsém. Azt mondja, az előszobában volt egy workbench, ahol tudnád összerakni. Az előbb nem lehetett. Most már lehet craftolni, hát én behalok. Annyi van, kettőt is tudni csinálni, hallod? Ennek nem tudom, van-e értelme, ha mindenből kinyom a tintát, akkor több lesz az a csík. Tehát az lehet több, mint amennyi most van, vagy nem? Azt az érméből hogy csinál tintát, van nem az érde. Oké. 72 tintám lett. Ami egy fikasznyival se több, mint ami eddig volt. Szóval a kulcs azt mondta, hogy szükségünk van. Na, kinyitottuk a feszítő... Sem a feszítővasunk. Fém darabok! Mit fogunk még craftolni, bazd meg? Ármat is kell craftolni. Kemence. Egy kristály. Hagyd már abba a spoilereket. Én akarom megtalálni magamnak. Jó van. Use a crowbar. Fogok a crowbarra kiszedni a kristályt. De nem igazán. Nem érem el. Try using ink. Ja, a vérem a tinta. Tehát rácsapintunk egy kis tintát azért, és a semmi irányítjuk. Ez jó ötlet tintát használni az a bilincsel a kezemen. És már csak üvöltök, mert elkezdtek ízzani. Egy ideig elbírom. Szétfeszítem a vasat kezemmel. És felvettük a kristályt. Hú, Rodrik? Ja, de hogy én döntöttem, hogy úgy hívom, hogy Rodrik? Nekem van saját nevem, nem tudod?
De azt mondtad, hogy nem emlékszel rá. Nem mondtam soha. Szóval tudod azt, hogy mi a neved? Biztos, hogy van egy H betű benne. Hugh? Nem tudom. Oké, szóval mostantól... Nem tetszik a Hugh név, úgyhogy Roderick maradsz. Lehet, hogy jobban jártam, ha az előző partneremmel maradok, azt mondja. Oké, szóval... Kiszedtük a kristályt, kikerüljük a kis csontikát. Itt a kurva kulcs. Most már vegyük fel tényleg. Ezután nincs min átessen. De valami leesik. Színetől kezdve semmibe sem bízok. Se a könyvbe, sem másba. Bevegyük a kulcsot. Lassan óvatosan felveszed a kulcsot. Körbenézés, keresed, hogy megváltozott valami. De minden továbbra is csöndes. Végre megvan a kulcs. Hamuval borított és elég hűvös. Hát, sose lesz túl óvatos. És még fontosabban, most már ki tudod nyitni a bejárati ajtót. Na már megint kezdi. A franc. Ő is azt mondja, megint? Ez nem is igazából börtön? Hát ez igaz, itt... Hagyj, stop, ne, no spoiler. Jó van. Találtunk egy gyűrűt. És akkor mi a fasz fogok csinálni, ez is semmi? Van itt valami note. Gergő, láttam valakit a krematóriumban múlt éjjel. Vagy egy tolvaj jött be. Vagy az alkemist valamelyik halhatatlanság kísérlete működött. Minden esetre légy óvatos. Jézus, az mind töltény hüvelyjel van tele? Ez hamuval. Mi van már, mit érzel megint? Szóval bármi is van előttünk, az nem túl kellemes. Most ha van valami, mert tudsz gyógyítani, akkor most használd el. Igen, az junk. Hát van két almánk, úgyhogy legyen egy alma. Egy régi levelje. Micsoda minden eltárolt ékszer és élelmiszer oda kell adni. Victoria Bormin. Bormin. Daughter of Esmond. 3 napon belül. Oké. Megint egy kompressz. Még ha egy lenne, az igen. Stun all enemies. Az a poén. Most ha látnám, hogy melyik. Az igen. Nem talált el.
Megint nem találtál, úgyhogy még egy rény csinálunk. Oké. Okay. Te egy láda. Use the lockpick. Sokkal egyszerűbb zár, mint amire gondoltál, szinte azonnal kinyílik. És kaptunk egy csomó csánkot. Hova jön fel? Jaj, csak ide. Már kenyér is van. És a kenyér többet gyógyít, mint az alma. Mi a franc? Mennyi életed? Akkor szerintem lehet meg is eszük azt a kenyeret, bazd meg. Ott valahol nem jártunk. Nem. Ezzel mit csináltak, ez nem derült ki. Rosset 16-os. Varázsital tesztelték rajta. Részlegesen visszanőnek a végtagjai, de teljes halhatatlanság nem sikerült. Jól hangzik. Na, az anyag, hogy most akkor ki tudunk menni itt a main entrance-en. Felhasználtuk a kulcsot, és el is tűnt az inventory-ból. Figyeled, ez tiszta ilyen keresős játékok. Amit egyszer elhasználsz, az el is tűnik. Kellékek és hozzávalók Alexandernek mit jel a borban? Üres. Exit. Szóval egy kijárat, meg egy sima ajtó. Na, itt az alkimista laborja. Laboratórium. Ez is csak egy kellék. Szóval, hol van az alkimista? Látod azt a lyukat a falban? Elhagyta a börtönt, amíg a kulcsal szórakoztál. A 84. oldalon jár már a francba. Valószínűleg sietned kell, mert különben nem fog maradni semmilyen varázsital, mert kézbesíti. Várj, meg akarja inni? Azt mondtad, nem mondjak el spoilereket. Ja, tényleg. Tudok most már flyert is csinálni. És nem lehet, hogy nem mindet extraktolja. De ezt nem értem, hogy ez most hol megy. Amúgy. Tehát itt a Coldron, ebbe fűzte. Olvassuk el a könyve. Olvasott. Guide to making acid. Savat. Miért akarni savat csinálni? Korrozív. Rozsdásító sav. Zöld só. Kék kén. Vörös acél. Ismeretlen sorrendbe. Van más is. Nóton szalszúfúr. Kell ez nekem. Ez nincs is hozzá mindenem szerintem.
Igen, ilyen savval marta szét a falat, és ott ment ki. Tudod, hogy ez hogy működik? Láttam már ilyeneket könyvben, nem túl bonyolult. Ez a Vittoria Prominsky. Esmond harmadik Esmond feleségébe, Brémai Múzeum. Az egyetlen program, hogy telepít van egy böngésző, mindegy. Két tab nyitva van. Az első Bremen-Burial 112. század. Szóval ősi sírok után keresett, pontosabban Viktoria Promszki sírja után. A szeretője. De a Kovánt ilyen sürgősen őt akarja felé léleszteni. Ezért mondom, hogy siessünk, mármint... nem bánnám, ha hagynánk, hogy ő egyesülhessen a szeretőjével. Nézzük meg a második fülön. E-mailváltás közt és a főnöke közt, egy hónappal ezelőttről. Arról próbáltam meggyőzni őket, hogy adjanak neki egy fegyvert. Szóval egyszerű lenne így meggyőzni róla, hogy működik-e a halhatatlanság varázsa vagy nem. Ma az nagyon bonyolult volt, hogy késsel ontottak az emberek életét. És akkor engedték, hogy puskát használjon. Hát mondjuk nincs más, nincs mód rá, hogy kiszabaduljon a laborból. Azt hiszem a főnöken nem látott problémát ebben. Úgy érted, hogy nem volt rá módja, hogy megszabaduljon. Ránéz a savva szétmart falra. Hát... Search history. Biztos pornó lesz benne. Online drivers education classes. Tanult vezetni. És egy csomó vegyszer neve. Szóval ő is... Most el tudunk ott is menni. Nem tudom, mi a fasz értelme. De nincsen só. Red lead, blue sulfur van, de egy harmadik anyag ahhoz a savhoz. És nem is tudom, miért? Most miért kéne csinálnom nekünk is savat? Persze ezzel nem tudunk kimenni, miért is tudnánk? Honnan kéne találja savat, sót? Nincs feje. De érezzük, hogy jön át a levegő. Komolyan kell egy hammer. Azt mondja, kell egy kalapács ide, de ugye nekünk nincs, és a könyve sehol nincs, azt mondta azé, ez az okos tojás. És hogy menjünk a valóságba, és próbáljunk egyet szerezni.
Az előző partnere pont ezen nyavalygott mindig, hogy nem volt rá lehetősége, hogy a valóságba visszatérjen. És most megint akkor kimegyünk a könyvből, és megpróbáljuk a szomszédot. A híres neves szomszédot megkérni, hogy van-e egy kalapácsa. Elvitték az összes kéziratát, úgyhogy csak üres könyve, dobozok vannak. Kikopog! Jövök a szomszéd, nem nyitnád ki az ajtót, segítség van szükségem. Ja, jövök, nem vagyok hülye. Tűnj innen, mert hívnám a rendőrséget. Csak azt akartam kérdezni, hogy ismertem egy kalapácsa? Egy kalapács? Igen, van egy szög, amit nem tudok beverni. Milyen szögről van szükség egy... Mi a sledgehammer, ez a faltörő kalapács. Hát egy igazán nagy szökröz. Csak egy pár órára van szükség, és szahozom. Ja, van rendben, mindjárt nézem. Tessék, itt van, csak ne törd el. És volt egy kalapácsa. Megy a porszívózás keményen. Oké, mehetünk vissza a könyvbe. Ez vicces, hogy így a könyv és a valóság közt oda visszaugrálunk is. Amit az egyikbe felveszünk, az meg van másik helyen is. Na! Üssük a kalapáccsal. Feszítővas, kalapács, van itt már minden, csípő. Ezt nem kell visszanyúlni az óriásnak a cellájába. Na ez is csak egy díszlet. Mi a franc? Hú! Kézzel írt megjegyzés. Fogd az összes pénzt, ami bejön, menjél Rosentownba, vedd meg a legdrágább szőnyeget, és küldd el Victoriának, csak úgy, mint máskor, vagy legutóbb. Freaks. Vagy én nem tudok rámenni a fal darabokra. Vagy miért nem? Meg ahol nem látok, ott nem tudok elmenni. Ez az ajtó kivezet. De csak szár sincs rajta, hogy kéne kinyitnom. Csak a másik oldalról nyílik. Nem akarták kiengedni az alkemistát. Aha, ezt kell kinyitni szerintem a lenti cellából. Az létezne. Ott ugye volt egy kábel. Ja, további út blokkolva van. És majd megjegyzés.
Tehát az Alexander Mithyából a király alkimista halálos bűnt követett el, csinált a királynak egy varázsfőzetet, ami azt ígérte, hogy halhatatlanná teszi, de igazából egy míreg volt. Úgyhogy elrendeljem, hogy a alkimistát fejezzék le, és a laborját, ahol dolgozott, azt falazzák be. King Esmond. Szóval csak arra tudok gondolni, hogy a óriásnak a cellájában volt az a power kábel. Az elektromos kábel, az a középső, ez volt az óriás. Most már van egy fogunk. Hogy jártunk, nem volt. Use pliers to cut the cable. Igen. Elvágom a kábelt, elkezd. Zizegni, meg vizegni. Mit csinál, uram? És reméljük, hogy ettől kinyílt fent az ajtó. Hát... Fair chance. Hát nem sok esélyét látom, de... Na nézzük meg. Hát, ha sose lehet tudni. Remény hal meg utoljára. Hát nem, nem nyílt ki. Akkor mit vágtunk el? Vagy most ki fogjuk tudni feszíteni? Tehát nincs semmi, amiben belekapaszkodna a feszítővas. Kalapács, hát azt sem hiszem, hogy bármit csinál. Acid. Mazbicsóki, gyere kell az savat tennünk. De honnan szedje sót? Tehát só az nincs sehol. Honnan a franc volt rók sót? Az hol volt a gépen? Nem. Tudok csinálni inket. Aha, gondolom azzal lehet majd az inket tölteni, ha nagyon lefogyik. Arra kell az üres üveg, nem a savhoz. Hol lehet só? Akarom kiszabadítani, mert tudja, hogy ellenünk fog fordulni.
Hagytunk bárhol valamit. A 100 évből tudunk egy üvegnyinket csinálni. Tudom, akkor felmegyünk egy vajzébe, vagy a cellához. Oké, levertük a falat, aha! Basszus! Összetört a fal, igen, egy kis lyuk, lehet, amin át tudok mászni. Itt lesz a show, bazd meg. Itt a zöld show. Ez kellett. Tehát most már tudunk savat csinálni, és a savat kell majd használni az ajtónál. Most elengedtük a lépcsőt, hogy le tudunk ide jönni. De vár, itt nem volt valami. Nem volt valami jegyzet. Tehát nem tudjuk, hogy milyen sorrendbe kell. Ez a fegyver. Ja, itt a recipe book. Oké. Okay. Sose kezd a show-val, és ne fejezd be a show-val, tehát azt kell középsre. Oké. Okay. Lead before sulfur means you will suffer. Tehát... Tehát a show kell, hogy középen legyen, és a sulfur kell először. Sulfur, green salt, red lead. Gyönyörű, sikerült. Akkor most már van chemical acidunk, mivel ki tudjuk savazni az ajtót.
mondja anyátokat. Kinyomtunk még egyet, ez eddig így nagyon jó. Ugye nincs annyi cintánk, hogy tudjunk ezt lesz. Oké. Túléltük. Milyen jó módszer arra, hogy megszabadulja a pókoktól való félelmeit tőlem is. Mondtam, nem félek a pókoktól. És szereted, hogy már nem remeg a kezed? Hát akkor most már biztos, hogy nem félek a pókoktól. Hova megyünk most? Ahhoz a fémajtóhoz ott. Na, ezek után minimum a kenyeret megesszük. Csak egy pár lófes lett. Ja, nem itt is van. Na! Acid. A fejemen lévő könyvlapok lassan elkezdenek összegyűrődni. Hát, hogyha az alkimistán működik, akkor nekünk is fog. Sniff, hülye vagy! Savas üvegbe bele szagolni. Ráöntöm az ajtóra, és némi idő után elkezd szétmaródni. Nagyszerű! Most tűnjünk el, én nem jött. Nyakig úsznánk a savba. Oké, te... Bum, bum, bum. Lövéseket hallottam. Igen, és közel voltak, siess. Húha! Research Institute. És ez is benne van a könyvben. Milyen idióta könyv ez amúgy? A bűnözők... Csávó magát lőtte le. Egy világosabb. Vagy egy sötétebb van, és egyre jobban zavar a fény szemből. Három történjű. Akkor csak nem magát lőtte, mert innen lőttek. De hol lett, aki lőtt? Vérfoltos a monitor, de azért látom a nyitott fájtrozom. Kíváncsi vagyok, mi a ez? Ajánlom, hogy sírskülönben el fogjuk veszíteni az alkemistát. Report, progression portion, éjjön halhatatlanság. Hát, az 44. kísérlet. A... De hát a csávó él. 341. kísérlet, amit az alkimista csinált tegnap, sikertelen volt. A tesztalany testét megsemmisítettük. Csak 4 alany maradt. Hogyha azok is elfogynak, akkor 2 hónapra fel kell függeszteni a kísérletet. Az alkemista most már nem akadályozza a procedúrát, azt hiszem kezd közeledni, és itt a vége. Azt hitték, hogy majd átadja magától a varázsitalt nekik. Talán is azt mondom, hogy siess, különben elveszítjük a
alkimistát. Akkor nem erre kellene a másik irányba. Megint három lövés. Nem, nem az alkimistát lőtték le, bazd meg. Nem úgy néz ki. De én haldoklik. Látogatói könyv. Ez a... Az őr már halott. Az igen. Az ő volt az alkimista. Biztos vagy benne? Igen, utána. Fogjuk meg azt a taxit. Kösse azt a kocsit. Damn, azt külön másfajta megjelenést kéne felvenned, amikor emberekkel beszélsz. Felhasználsz néhány tintát, és az alakzat lassan átváltozik, és az alakzat átváltozik teljesen más, ilyen. Hát még ez. Hello, mosolyogsz a sofőrre. A sofőr szája lassan kinyílik. Próbál. Lévek könnyekreg egyet. Az átváltozásom még jobban megijesztette. Nincs idő erre. Arrébb lököm a sofőrt az ülésen, és beülök én vezetni. A sofőr pedig úgy van ijedve, hogy nem is tiltakozik. Érdekes, amúgy a sztori kurva jó eddig. Ez így nagyon érdekes, fingom is, hogy ki az Isten ír ilyen idióta könyvet, de jó. Beülünk a kocsiba, és Rodrik ketrecét fellógatjuk a visszapillantóra. Siess, kövess az alkimistát, gyerünk. Szóval vezetnem is kell, mert behalok. Hány egy GTA 1-be azt ilyen felülnézetbe vezetni. Az igen, tud vezetni. Vagy nem. A temető! Na bassza meg! Itt az alkimista. A temető bejárata felé kúszik. Úgy tűnik, hogy a baleset karambol vertőt a lábát két helyen, és a kezét is. Úristen! Mindjárt ott vagyok! Lassan tovább húszik. Orvosi segítségnél jel neki most azonnal. A lába eltörtés. Á, nem, nincs erre időnk. Oda sétálunk az alkimistához, és látkutatjuk a zsebeit. De nem hagyhatod csak így itt. Én nem érte vagyok itt. Végre megtaláld a... Potion butter. Az üvegcsét a zsebében, a kis kovátja zsebében. Én ezért vagyok itt. Feltartom a... Murky, ez a iszapszerű. Varázsitalt a fényhez, hogy megtaláljam. Hát, ez is megvan. Victoria, aj! Nem Victoria vagyok, a nevem Etienne. Going after... A szeretőjéről beszél. Már majdnem ott vagyok. De szeretem most azt várja, hogy a... Csontváz szájába csöpögteti ezt a varázsitalt. Csontváz le se tudja nyelni, tehát hogy a faszba hatna rá. És hogy a francban lehenne halhatatlan. Plusz ha halhatatlan lesz, akkor max a zombi lesz. Tehát a csontváz lesz halhatatlan, vagy visszajön a húsa is. Főleg, hogy 1200-ahányás évek, ez meg inkább ilyen 1970-80-nak tűnik a kocsikból. Meg hogy nem ismerik a számítógépet. Szab.
minimum 700 éve halott. De pasi hogy ne, azt hogy hozták vissza? Igen, nem érdekel a szeretője. Ugye tudod, hogy ha elviszed a varázslatot, akkor eltűnik a könyvből örökké, ugye? Olyan sokszor sikerült már neki feltámasztani a szeretőjét újra és újra. Mindig valaki más olvasta a könyvet. És ennek a történetnek vége lesz. Ez a szemétláda több ezer embert, több száz embert ölt meg a kísérleteiért. De attól még mindig ember. Ő csak egy karakter egy könyvben, valaki írta, nem is élő. Ha, mondjuk ez igen érdekes. Tehát kivisszük a könyvből, mert semmisítjük a sztorit, és nem lesz vége a történetnek. Vagy csak rossz vége lesz, nem jó. Néha az fog történni a könyvben ezen túl, ami most történt, hogy miközben ment a temetőhöz, meghalt egy baleautóval esetve, ahelyett, hogy feltászotta volna a szerelmét. Biztos van elég. Varázsta jusson mindenkinek. Az én parancsom tiszta, hazd vissza a varázsitalt, nem fél italt, vagy egy harmad, vagy valamit. De a parancs nem volt semmit arról, hogy tele kell lennie, nem? Nem akarom... Nem akarom kockáztatni a munkát csak azért, hogy megmentsek egy... könyvbéli karaktert. Ugye tisztában vagy vele, hogy ha ezt nem csinálom meg, akkor 30 évig keményen dolgozhatok. Nem minden író éli ezt túl. És akik túl is élik, sosem jönnek vissza az íráshoz, sosem térnek vissza az íráshoz. Az az én jövőm. De én akkor is azt mondom, hogy legalább megpróbálhatnánk. Sebre vágod a kisketrecet, ami elnyomja a Rodrik hangját. Az minden, amit hallasz, hogy halványan dühöng a ketrecébe. Elég legyen belőled. Nem akarom elveszteni a jövőmet egy karakterért. Na ez egy döntés. Persze, hogy nincs néző. Na mi legyen? Bevállaljam. Szóval két lehetőség van. Megkockáztatjuk és kettőntjük a varázsitalt és a felét visszaadjuk neki. Vagy elvisszük az egészet. És én könyvpártyán vagyok, és nem akarok tönkretenni egy könyvet, úgyhogy kettészedjük a varázsitalt. Biztos, hogy ez jó ötlet? Hát, nem biztos, de... Ha megpróbálom átvenni a klienst, akkor lehet, hogy nem fizetik ki a szerződést. És akkor biztos, hogy 30 évig dolgozhatok. Radrik valamit motyog a sebembe. Split up. Ketté veszedjük akkor is. Miért ti szódak? Ha mondanám, hogy egy üres üveg, miért pont szódak embe? Tehát üres kólás dobozba beleteszi a felét. Jönti a... Mi van? Most mi a faszért önti ki? A kólás dobozban van valami kóla.
Igen, a szódát önti ki. Mi lesz ebből, bazd meg? Tehát kólás dobozba beleöntöm a zét, ami még benne van a cukor a zétől, a kólából. És az eredeti dobozt visszaadom az alkimistának, az eredeti üveget. És akkor oda akarom adni, akkor recsen egyet a térdem, és elejtem, és széttörik, fogadjunk. Kiesik a kezemből az üveg. Az idő lelassul. Vigyázz! Hallatszik elfolytva a zsebemből. Repül tovább lefelé az üveg. És próbálom elkapni a kezemmel. És az üveg csörönget ad, hogy az alkimista fejére esik. Ouch. Megint koccan egyet, ahogy lerepül, legurul róla. És visszarepül fel a kezembe. Mi a fasz történik? Megvan, elkaptam. Mi a fene? Én is ezt mondom, mi a fene? Az nem... A fizika nem így működik. Oh. Úgy néz ki na. Szóval úgy néz ki, el kell egy doktorhoz a térdem miatt. Végre odaadom a félüveg parázsitalt az alkimistának. Felemeli azzal a kezével, ami nincs eltörve. És szinte nem is hallja, hogy bocsánatot kérek tőle. És tovább megy a temető felé. És oda vetesszük a kólás dobozba a varázsitalt. Kólás üvegbe. Milyen kólás üveg ez, bazdmeg? Parafa dugóval bedugott kólás üveg. Ráadásul úgy tette be, hogy ha leteszed, akkor fejjel le. Hülye ez az ember. Szerintem lent vár rám a... az ember. Levisszük neki a ládát. Miért van lockpick-en, bazd, mert miért kéne kulcs? Megvan a cucc? Igen. Tedd le az ajtóba a táskát. Ne lépj ki az ajtón. Én is ugyanaz vagyok, mint az alkimista. Be vagyok zárva egy hotelbe, és azt kell csináljam, amit mondanak. Itt a fizetés. Még keresünk. Aludnom kéne. De hol a lockpick-em? Szóval cső benne. Ja, hogy ez a gyár nem volt itt, amikor megépítették az épületet. De ez akkor is gyanús, tehát ez úgy néz ki, mintha egy ugyanolyan helyen lennék, mint ahol az alkimista volt. Csak a lámpák világítanak be az ablakokon. Mindenhol csak falakat látok kint. És megváltozott a festmény. Egy nő van a képen, aki olvas egy könyvet, amin egy nő van a borítón, ahogy olvas egy könyvet. Úristen, bazdmeg. Hello! Mit hoztál nekem? A halhatatlanság varázslatát, ahogy kérted. Nem, ez csak a fele a varázslatalnak.
És egy old szó, régi szódás üvegben van. Azt hittem, de ez még mindig ugyanaz a varázsital. Csak biztos akartam lenni, hogy az alkemista... You are fired, ki vagy rúgva. Damn. Ja, itt volt ez a festmény. Szóval nem azért, de ez az egész úgy néz ki, mint egy ugyanolyan berendezett izé lenne egy épületen belül. Mint amit az alkimista laborjában láttunk. Minden esetre vége az első küldetésnek és alszunk. Letesszük a termosztátot. És lefekszünk aludni. Meglepően életű volt. Két héttel később. Úgy érzem, nem aludtam eleget. Valószínűleg két hétig aludt. Felvesz ezt a hülyét? Minek? Na most az a baj, hogy van ebben a játékban mentés? Nincs. Ó! Oh. Le... Van a skillek. Lehet fejleszteni. Kaptunk egy új képességet. Pajzs! Amanda visszaadta néhány cuccomat. Új könyv! Elixir of Immortality, André Duval. André Duval csak csöndes életet akart vezetni, szerezzen egy munkát, családot alapítson, építsen meg egy kis házat a külvárosba, város külterületén, de hirtelen belekeverik egy halálos túlélő játékba, amit a földön kívüliek rendeztek, és nem kevesebb nyereményért, mint a halhatatlanság elixíré. Azért mindenki halhatatlan akar lenni. Brilliáns regény, tele élő akcióval, ami túllóg a papírokon szinte. Na, ha nem veszem fel, addig... Addig csörög, amíg fel nem veszem. Itt van a konyha. Ezek a tajtók is olyan, hogy oké, be tudok kopogni. De senki nincs, tehát amikor kellett a sledgehammer, akkor kiadta. De ha... Tehát most bekopogok, semmi nem történik. Hopp, az kiadott egy címkét. Érted, hogy miért nem kell aludnunk? Ki az a mi? Azt mondja. Ez is csak egy könyv. Ráadásul. Végre felvettem, igen. Mr. Quist? Egy Tint Quist? Igen, én vagyok.
A írói rendőrségről hívjuk. Ez egy előre elrendezett hívás. Oké. Kiválasztottam már, hogy melyik kiadónál fogom letölteni a büntető szolgáltatást. Kiadónál kell dolgoznom ráadásul büntetésből, mert íróként mit csináltam amúgy? Én nem tudom. Nem, még nem. De azért reméljük elkezdi letölteni a munkabüntetését, ugye Mr. Quist? Igen, természetesen. Csak akartam egy kis szünetet tartani előtte. Szerintünk hamarosan választania kéne egy kiadót. És azt is ajánljuk, hogy a Morokkot válassza. Ma az a legmegfelelőbb önnek. Ja, persze. Még arra is van lehetőség, hogy lerövidítsem a büntetésemet 28 évre, hogyha hasznosnak tudom bizonyítani magamat. A következő kérdés... Kapcsolatban lépett bármilyen más íróval letartóztatása óta? Nem. Tudom, hogy ez nem engedélyezett. Nagyon jó. Utolsó kérdés... Részt vett bármilyen illegális tevékenységben az elmúlt hónapban? Itt már nem is enged választani a játék, csak annyi, hogy aj, nem, persze, hogy nem. Megjegyeztük. Megerősíti, hogy az igazat mondta minden kérdésre. Igen. Köszönjük az idejét. Pleasant day, azért legyen kellemes napom. És leteszi. Hát ez a telefon, ez valami hihetetlen. Hello. Hi Rich. Hello Richy, tudnám még egy rendelést teljesíteni? Ó, te vagy az, már egy rendelést, kész vagyok. Ó, várj, te nem is Ricsi vagy. Sajnálom, rossz szám. Fuck you. Na most mi a faszom van már? Tehát az ott az ad is... Simán be lehetne játszani. Szóval ezek a cuccok az előző tulajdonosoké voltak. Oké. Van még valami, amit így ki lehet nyitni? Jól láthallatszik a konyhába, bazd meg. Olyan szava, mint az égett békönnek. Nem az enyém, de már napok óta itt van. Akkor elmosogatunk. Ez jobb. Azt nem lehet elmosni. Ott egy nagyon szögletes szélű, nagyon habos, penészes kávé. Nem tudom mi az. Most nem csukom be az ajtót, úgyis mi a fasznak. Igen. But you know, it's not a big one. I guess I can give you one more. Hát tudod, nem egy nagy, de azt hiszem adhatunk neked még egy esélyt. Köszönöm. És mellesleg... Nem sikerült elérnem a legkevésbé tehetséges álló, vagy könyvsétálómat. Úgyhogy te jó leszel, hogyha eljettesítsd. A megrendelés az ajtóban van. Hopp, és becsukódott az ajtóba, az mert becsukták az ajtót azért, hogy be tudjanak csengetni. Különösen tudjuk mi a szitu.
Ez honnan jön? Na mindegy. Na nézzük, milyen könyvet kapunk. Elég szírt a földön kívüliekkel. Megint anonim alkoholisták. The Spark of Hammer. Kalapács szikrája. Micsoda? Azt mondja, nagyon jó munka. Mi akkor is úgy tűnik, hogy egy kiadói projektről van szó. Mit várná attól, hogy egy csomó misztérikus dolgot egy csillogó könyvben és egy új kinézetű könyvben tesznek? Nem is gondoltam volna, hogy bárki bármilyen értelmes dolgot hoz ebből a régi izéből. Az igen! Jó nagy cuccot kell szereznünk. Az egész nyílik fel. Contra-Troll Grease, igen, tehát megegyezünk, hogy belenyünk ebbe a könyvbe és megszerezzük Thor kalapácsát. Hú, bazd meg! És azért kifizetnek minket. Thor kalapácsa. Hát amúgy vagyok, hogy én ezt nem kezdem el. Főleg azért nem tudom, hogy hol ment a játék. Nem tudom, hogy van ebben az autómentésben, vagy automatice folytatja, ahol abba hagytam. Mert se mentés, se semmi nincs, semmilyen lehetőség. Az a lenti ember tud valamit. Egy másik író, akit ugyanígy bezártak, vagy mi? Figyelj már! Az az ajtó hova lett? Ja, ez volt az. Azt hittem hirtelen, hogy trippelek, bazd meg. Hogy behalúztam, hogy arra volt tovább az ajtó, de nem itt van ezzel a kamerával szembe. De hogy miért nincs kulcsom? Van ezért lockpickem, az nem jó. A lockpicket tudtam használni kint is, bent is. Szóval ja, itt azért belenézek a könyvbe, kíváncsi vagyok. Ugrott a pizzás doboz. Belenézzünk a könyvbe, megnézzük milyen, meg hát ha ment, amikor bele... Ebben reménykedek. Hegyes! Ja, havas út. Nem voltunk orvosnál azóta se, gondolom. Körbe nézzünk. Itt vagy, Roderick? Ja. Figyelj! Az alkemist az előző könyvéből. Ne aggódj, értem én. Ti írók. Sose, ha fejezitek be a punchline-t. Nem az, ezt nehéz elmagyarázni. Bocsánatot akartam kérni, azt pofátlan dolog volt tőlem. Hát, én nem ezt a szót használnám. Ó, fogd be. Alkemista lényegű gyilkos volt. Oké, egyezzünk meg abba, hogy nem okozunk sérülést a karaktereknek? Semmit egyáltalán. Oké. Megegyeztünk. Mit csinálok ebben a könyvben egyébként?
Meg kell találnunk egy kalapácsot, aki valami emberhez tartozik, aki Thornak hívnak. Ez nem ismeri a sztorit, bazzek, hát hülye vagy. Ja, valami spéci kalapács, gondolom. Remélem hamarabb meg, többet megtudunk. Hát akkor induljunk. De figyelj már, ez... Meg kell oda menni. Miért nem? Mi van azon az úton? Azt mondja a könyv, hogy az úton lefelé van a város, ahonnan a mérges tömeg jön. Az tökéletesnek hangzik. Menjünk, lefedezzük fel. Biztos nincs olyan hideg, mint itt. Vacog. Nem, úgy értem... Amit mondtam, az az egész város leírása. Ahol szól az író, nem írta meg. Pontosan. Nem tudunk olyan helyre menni, aminek nincs részletes leírása a könyvben. Oké, akkor menjünk éjszakra. Én ezt a pósztert néztem, hogy Thor. Thor Battery. Ez nem az a Thor történet, amit én ismerek. Nem maradt meg semmi, csak... Nem maradt meg semmi, csak az alma! Fuck. És a lockpick meg a kalapá... Aj, bazd meg, játék. Na jó, felébredünk. Kimászunk a könyvből. És itt befejezem a játékot. Akkor hogyan elverülni ebbe a új könyvbe. Nem lehet kinyitni. Semmit. Ezek a festmények nagyon exkluzívak. Tehát amennyit kilátunk az ablakokon, attól még ez lehet egy épületben felépített épület. Mint amit láttunk az alkimista laborjába. Tök ugyanolyannak tűnik. Hallottam egy csipogást innen. De olyan hangja, mintha mikró lenne, és nincs is mikrohullámosítő. Innen jó? Honnan jön el? Nem tudom, honnan jön ez a vizé csipogás. Mikrohullámúnak a csipogása. Na jó van. Egyelőre nagyon tetszik a játék, ez kurva nagy ötlet. És lemerem fogadni, hogy ahol vagyunk, az szintén egy könyv. Biztos, hogy nem a valóság. Hanem ez is egy könyv lesz. És az egész sztori egy könyvben játszódik. De kíváncsi vagyok, hogy mi lesz. Mi jön? Mit hoznak ki belőle? Mi lesz a vége? Ebből mi jön ki? Na mindegy. Mára ennyi a stream. Aki még nem tette meg, iratkozzon fel YouTube-on és Twitch-en. Ha szeretnétek élőben beleszólni az élőbe, egyszer beállítom azt is, hogy itt is lehessen küldeni ilyen hang notification-öket. Azt kövessen Twitch-en, ott van lent a sarokba pont most. Jó, mert fél óránként jön meg. És ja, folytatjuk a könyvsétáló történetét a következő streamben. Addig is, sziasztok!